beindítottam a videót, azt hadd menjen, majd később. Jó, megcsináltam videót. Mucsot is vele. Mucsot? Hogy húzza magát a Peter? Még kiment a piacra. A Peternek húzza ki magát videót. Oda még itt azt mondja, hogy állő papukát. Mama, De sírülés a papukát. Nagyon erős. Te hozzá még egy sört. Kérek még egy sört. Magának nincs sere. Ennek nincs sere, add ide! Hoppad, jó anyád! Igen, te veled erős. Add ide azt, Azokban a mosodó pálinkát, hiszem a legolcsóbbat a piacon. És jöjjött el a piacra, az öreg az úr, hogy vett a legolcsóbb pálinkát. Első, ha majd cukor nem, akkor nem is kell. Erre az autósült az eszemeket alapultam. Olcsó volt a liter pálinka, és az abban a sok olyan. Nem olyan beszélünk tényleg. És azt kimentünk ilyen tréningre a gyakorlótérbe. Amikor mentünk vissza, akkor a Pozsár ez kinyitta a papírt, így átnézni a tanután, hogy jöttek vissza a buszosok. Ezek a faszatlanul srácok azt mondjuk, hogy elhajították az ablakot, hogy a végre. De ott már basszak, az amikor elvették, hogy megjött az ablakot, végig nyomtak hová tenni. a Szeretász hozott csomagot, nem jöttem ki a kuszra. Véletlen, nem egy cél. Nem egy cél. Mondom, hol ez már, nézd már meg. Mentünk itt az eltáról. Hogyan többet a udvarba, a garázsban. Aztán volt a legjobb összesnek, kétszer pálinkát elkülönböző. Akkor is ott az öregtettük a piacon. A piacon, a pálinka. Mi a pálinkában? Mi a pálinkában? De figyelj már, itt olyan, hogy most mit tudom én, egy vizet pálinkkal megnézják. 4 euróban. 400 dinárig jó pálinka. Hát nem beszélünk 4 euróért. Hát most veszi 4 euró a pálinka, akkor vagy nem, 10 jó, 10 euró. Jó van, na, 10 euró. Tessék? Úgy is felosztom. Azt mondja, hogy ott ebben a piacon 20 dinár. 2 liter. WC papírt nem az, akkor meg pálinkát árul, ez a faszonális piacon. Mondtam, mondjuk, hogy most már 1000 dinár egy liter, mert ez azt mondja, 20 dinár. 2 liter. Mondjuk, hogy 2 liter, igen, de 20 dinár. Jó, az igen. Bemegyünk a garázsba, hol ezt mindjárt megismerjük a dolgozat. Semmi jó, akkor mit hoztatok? De mindig így, mint a kutyor. De ott egy hatalmas helyre, a portánál hoztatok, nem fágtak. Mindjárt. Hú, de jó, itt a csomag. 20 dinári vettük 2 liter pálinkát. De a legjobb sztori a szerkánca, az, amikor jöttem az a Újvidéki főiskolából. Mindig már estával az utolsó busszal. Őket tettem valami. Fölébredek egy szép csönd. Totál fekete. A fények a garázsba, azt nem tártam. Mi van? Mire ki tudtam jönni, mire elszintottuk. Szia! Sokkal akárgyalat ki tudtam jönni, mire megtaláltam, hogy a nagy ajtót bárnyelni, be voltam, találtam, most van. És hogy jöttél vissza? Grépással. Hát nem egy esetben volt, hogy mentem Becsére dolgozni, vagyis nem dolgoztam a Praxára, mert lettem mindenki volt a Praxán. Úgyhogy visszamentem, nem temelkedett, nem, hanem ment át a hídon, a Bolykodina, ahol az Újvidéki Bolykodina még jött, megállították egymást, mert addig a kondukter oda jött, hogy legyen jegyet. Jaj, hoppé, túl jó vagy. Hát így nápoló. Fölépettem, akkor ez már villogtam, nem értszik. De legjobb az úgy, mikor Újvidéken érted, bent vagyunk a ilyen hideg időben, 17 óra 12 perckor indult a busz Újvidékről. Minden órán 20 percet, hogy ki tudtunk szaladni a buszállomásra. Mert ott a buszállomás mellett az iskolán. Később a buszhába mentünk, minden fázunk, jön a Szeretász. Szaladunk érte. 11-12-es peron. Beállt a peronra, föl a Szeretásznak, jegyet, így eszembe. Alszom. Érzem, hogy elvesz egy jegyet, elszem, hogyha visszamész, alszom. Fölépelek.
Zongorra. Totál ismeretlen végző. Nézed. Semmi. Mondom, merre vagyunk? Hát azt mondja, úgy ezt a szubóvába jön. Mondta a szubóvába, mondom, hát ez így odára megy. Az utolsó busz mi? Hát itt nem mész odára, azt mondja. Akkor még átütem. Szubóvrán Becse, a rossz összeköttetés, akkor Becse az a megint rossz összeköttetés, így csak értem, hogy az utolsó visszamegyünk csak. Nagy boldogan beültem azt a Krisztának Dragannál mi a helyzet? Krisztának Boris? Vagy Boris? Nem Az osztálytársam? Igen. Hát az ki volt az osztálytársam? Igen. Hát abban az a helyzet, hogy ő most újból barátok vagyunk, vagyis hát nem voltunk mi sose rosszban, mindig így baszogatunk egymásra valami, de ő gyorsan megnősült, rosszul, elvált, lett két gyereket, most nem is tudom, 24-25 éves fia van, 2, végigment minden szaron, volt pék, kulcsmásoló, vonattal kulcsmásoló. Tartozott 600 euróval, de már nagy elérte, még a márkát lázott, és minden. Jó múltkorában mindig ezt a születést dönt, az van, ami van, ez nekünk van, én neked a szólom. Nulla. Hozzad van. Ja, de úgy jöttünk újból össze, hogy ő dolgozott Újvidékén, mint nyomdász, 2000 eurós fizetésen ki. A sztorikoknál megismertem az Újvidékén. De egyszerűen az idegvérán nem az, hogy utazni, kapott már autót lagadozásnak, mert még vadász, nagy vadásznak Boris. Jött a sztorikoknak egy pisztoly lagadni át, érted, hogy menjen vadásznak, minden nem. Azt mondta, most már nincs, az a pénz, amit fizet. Most ő visszasírja, érted? Nem bírja fizetni papírt, festéket, dobozokat. Hiába csinál mindent, nem